Sziasztok! Szeretettel köszöntelek megint benneteket. Egy gerslis töltött káposztát fogok úgy készíteni, ahogy én szeretem. És abból a füstölt nem hiányozhat. Lesz benne sima darált hús is, lapocka, de én füstölt sonkát is fogok beletenni. Mutatom is azt, hogy miképpen. Ez házi nekem, ez a sonka. Ezt beáztattam, ázott egy egész éjszaka. Most az a lényeg, hogy kicsi kockára fel fogok vágni egy 30 dekányit ebből a sonkából, és ezt a kis kövér részét, ezt addig gyűjtöm, míg nem lesz meg 15 dekányi, mert ezt ki fogom sütni, és ezen a hagymát meg fogom dinsztelni. Úgyhogy most az történik, hogy kicsi kockára felvágom ezt a sonkát, a húsos részét. Egyébként ezt lehetne úgy is készíteni, hogy beledaráljuk a húshoz. De én most így csinálom, kockázom. Ezt addig gyűjtöm, míg nem lesz 30 deka, a kövérjét meg addig gyűjtöm, amíg nem lesz 15 dekányi. Ha meg lett nekem a 15 dekányi kis füstölt szalonnám, hogyha ti szárazabból dolgoztok, aminek nincsen ennyi zsíradéka, akkor simán füstölt szalonnával, 15 dekával pótolhatjátok, de ha az sincs, akkor simán zsírral, akkor zsírt tesztek, és akkor abba dinsztelitek majd meg a hagymát. Felvágtam most már a sonka részét is közben. Ezt takarékra veszem, mert másfél fej hagymát fogok felvágni. Kockázom. Ha így nagyjából elkészültünk vele, mehet bele a hagyma. A fokhagymát nem ide szeretem tenni, hanem frissen szeretem belereszelni, vagy nyomóval nyomni, úgyhogy megdinszteljük együtt. A szépen megdinsztelődött. Lehúzom a tűzről, és egy púpos evőkanál piros paprikát szórok rá. Ezt már semmiképpen ne a tűzön csináljátok, mert tartani fogja még így is a hőt, de ez már nem csinál bajt neki. Nem keseredik meg paprikától. És állítjuk is össze a tölteléket. Na szóval a töltelékbe akkor először megy a darált hús, ami nekem most 70 deka, és mint ahogy mondtam, lapocka, de ez mondjuk dagadó is lehetne, például. Megy a 30 deka füstölt. Jó. Megy rá a zsíradék is szükséges ehhez a káposztához, mert amúgy nagyon száraz lenne. Van itt nekem 20 deka gersli, vagy nem tudom ki, hogy ismeri, hántoltárpa, átmostam több léről, nem volt áztatva, és akkor ez megy bele. Ha valaki gondolja, többet is rakhat, kevesebbet is. A fokhagyma elmaradhatatlan, 3 gereszt fokhagymát teszek bele, nem is annyira pici, olyan közepes, ezt ilyen nyomóval nyomom. Ha kisebb, akkor 4 is mehet. Jöhet a bors, mokkáskanál, púposan 1, meg még olyan fél. Ennyi megy, só. Ugye van benne füstölt, de én elég jól kiáztattam, úgyhogy azért egy lapos evőkanál só megy bele. Szerintem több nem is. Aki szeretne, majorannászhat nyugodtan, vagy köményezhet, én nem szoktam, de mindent lehet. Ha sima töltött káposztát is úgy szeretitek ízben, akkor valószínű, hogy ez is úgy fog ízleni. Azért mondom, hogy akkor tegyetek bele nyugodtan. Az a szabály, hogy nincs szabály. Mindig mondom nektek. Na, szerintem most már én ezt kézzel összegyúrom, mert az úgy jó. Na,
ha jó, megszeretgettük minden irányból a tölteléket, úgyhogy minden találkozzon mindennel, érintkezzen, tehát hogy mindenhol legyen fűszer egyenletesen, akkor mehet a töltés. Na most savanyú káposztába fogok tölteni, mifelénk édes káposztába szokás tölteni a káposztát, a szabolcsit például, meg úgy általában abba szoktunk, úgyhogy ahhoz képest ez egy roppant kényelmes dolog, ezt mindig elmondom, amikor savanyú káposztába töltök, mert itt nem kell fonnyasztani káposztát, úgyhogy már alapban keleti kényelem van. És akkor én ezt beáztattam már egy kis vízbe, mert nagyon sós volt maga a káposzta. Az a lényeg, hogy ezt a vastag erezetet innen vágjuk ki. Nem fogjuk eldobni, hanem majd alá odavágjuk. Ami ilyen nagyon nagy levél, akkor azt ketté vágom, és akkor mehet a töltése a káposztának. Amekkorát szerettek, én háromszög alakút szoktam tölteni, és akkor szépen itt bedugdosom körbe, és akkor így néz ki egy káposzta. Úgyhogy ilyeneket fogok gyártani. Ezeket a kis apró maradványkáposztákat, ezeket belevágom alulra. És azt bele fogom szórni. Ide. Ezeket a levágott torzsarészeket is bele fogom tenni, megfőnek ezek is. Nem dobunk ki semmit. Jó. Van még nekem egy savanyú káposzta, ez 1 kilónyi. Egy nagyon kicsit áztattam a felén, hogy ne legyen annyira vadsavanyú, de azért maradjon már savanykássága, mert másképp mit érünk vele. Felét belerakom ide alóra. Így szétszórva, másik felét meg felülre. Nem kötelező mellé füstöltet tenni, de nekem maradt még itt egy kicsi, és akkor belekockázom. Ha ez megvan, akkor szépen beleteszem a káposztákat, és a végén befedem savanyú káposztával. Ennyi lesz az egész. Van benne kisebb is, ahogy adta a levél. Ehhez a töltelékhez legalább 1,5 kilónyi savanyú káposztát egészet kell felhasználni, hogy be lehessen tölteni. És akkor most már befedem a maradék káposztával. Amilyen jó meleg víz folyik a csapból, olyannal fogom felönteni, és feltesszük főni. Míg fel nem forrad, addig magas lángon, aztán takarékra fogom venni, és szépen óvatosan hadd készüljön. Egyébként lehet paradicsommal is felönteni, hogyha valaki úgy szereti, tehát paradicsomos lével, úgyis nagyon finom. Én ezt most simán vízzel fogom felönteni. Addig, hogy ellepje. Jó. Mehet rá a fedő. És ahogy mondtam, míg fel nem forr, magas lángon, utána takarékra leveszem, és majd mondom, hogy mennyi ideig főztem. Kész vagyok, 2 óra hosszáig főtt, takaréklángon, minden nagyon jó, puha, finom, mutatnám, így szoktam enni, most még nem teszek rá tejfölt, de amúgy tejföllel szoktam enni. Tudjátok, hogy a káposztát mindennel is lehet enni, akár kézzel is, kanállal is, mindennel, de megmutatom egyébként, hogy így vágható, tehát jó puha, ha kanállal így el lehet vágni a káposztát, tehát a héját is, akkor az puha. De úgy gondoltam, megmutatom nektek a belsejét is, hogy azért lássátok, aki még nem evett ilyet soha, hogy ilyen a belseje. Egyébként nagyon finom. Szoktam ilyen kis aprókáját mellé tenni, kis húsival vagy anélkül, és akkor így fogyasztjuk. Ha van hozzá kedvetek, készítsétek el ti is. Jó étvágyat kívánok hozzá, ha úgy lesz. Puszilok most is mindenkit nagy-nagy szeretettel. Sziasztok!